elég volt már be sok villantgatásból. Emberek. Két nagy szemét tágra nyitja, mit néz bele a kamerába, tényleg, hogy bele nézzél, de gyönyörű. Jó, pont nem látod. Én látom, hogy milyen gyönyörű. Gyönyörű. Nézzük a nagy száját. És videóra veszed? Aha, videóra. Kuk. Rózsika. Elveszted már a türelmedet, ugye? Rózsika. Működőrésedet. Új. Kapcsolod ki, apa. Nehogy kapcsolom. Rózsika. Rózsi. Ebből fizzni fogom. Nem baj, hadd befizem. És felveszem. De vállamra akarom venni. Gyere! Gyere.